Elkezdődött ma reggel az elnökválasztás Romániában. A szavazóhelyiségek este 9-ig várják a választópolgárokat. A szavazatok számlálása idén valós időben követhető az állandó választási hatóság honlapján. Most pedig kapcsoljuk kolléganőnket Csíkszeredából, Csata Orsolya tájékoztatja önöket. Szervusz Orsi, mik a fejlemények Hargita megyében? Szervusz Réka, köszöntöm az Erdély TV kedves nézőit. Hargita megyében a részvétel elmarad az országos átlagtól. A választási kedv ez idáig úgy tűnik, hogy még nem olyan erős, mint az ország más részein. Ezen belül is el lehet mondani, hogy a vidéki szavazók sokkal sürgősebbnek gondolták, illetve hogy már elmentek szavazni. A városunk sokkal kevesebben vettek részt a szavazáson ez idáig. Ezt reggel is láttuk, amikor Kelemen Hunor az RMDSZ elnöke szavazott, hiszen Karcfalva már akkor lényegesen megelőzte a többi települést a részvételt illetően. És hát erről fogom kérdezni Táncos Barna szenátort, aki itt van velem. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy itt van. Milyen a részvétel, mit tapasztalt ön? Körbejártam a települések egy részét, természetesen hogy Madéfalva ismét belehúzott, ismét megelőzött mindenkit. Meglepetésünk a Tusnád fürdő egészen jól teljesít. De úgy látom, hogy a többi falu is jön ügyesen utánuk. Bízok abban, hogy az est folyamán, a késő délutáni órákban be tudjuk hozni a lemaradást. Erős közösség vagyunk, és akkor, amikor tétmérkezés vagyunk, akkor ott leszünk mindig a pályán, és győzni tudunk, én erről meg vagyok győződve. Nem csak most, hanem egy hét múlva is. Én biztos vagyok abban, hogy arra jelöltre, aki az erdélyi magyarok hangja volt végig a kampányban, és aki bebizonyította, hogy egyedüliként az emberek problémáival foglalkozik, nem az ellenjelöltekével, nem a botránnyal, nem a cirkusszal, és akinek a nevéhez egyszerűen nem tudta semmi botrányt hozzaragasztani, arra jelöltre sokan fognak szavazni. Ő lesz az erdélyi magyar közösség erejének a mércéje. Estére biztos, hogy jó eredményünk lesz, de azért ott kell lenni a szavazáson, el kell menni, és minden egyes szavazatra szükség van. Arra biztatok mindenkit, hogy a következő órákban vegye azt a 10 perc, 20 perc időt, és menjen, üsse rá azt a pecsétet arra jelöltre, aki tényleg bebizonyította, hogy nem másokkal, hanem az ország problémáival, az emberek problémáival foglalkozik. A júliusi választásokon nagyon szépen szerepelt a magyar közösség. Valószínűleg elemezték és esetleg találtak valami magyarázatot, hogy mi hozta ezt a nagyon jó eredményt. Számítanak-e arra, hogy most is lesz egy ilyen eredmény? Én úgy éreztem a kampány folyamán, hogy bizakodó az erdélyi magyar közösség, hogy érzi magában azt az erőt, amivel a jövőt biztosítani tudja a gyerekeinek, az unokáknak. Én ebben a közösségben hiszek, abban az erős, tudatos, felelős erdélyi magyar közösségben, amely valóban június 9-én jól teljesített, ma is jól fog teljesíteni, és lehengerél mindenkit a pályáról egy hét múlva. És hát utána következnek megint választások, ami azt gondolom, hogy azért rendkívüli, mert azért egy évben 4 választás az nagyon sok, hogy esetleg megtörténhet, hogy az embereknek elmegy a kedve, vagy beleunnak, vagy elfáradnak, vagy bármi. A mai napban bele kellett férjen nekem 10 perc díját adó Karcfalván, az U14-es jégkorom tornán. És ott is azt mondtam a gyerekeknek, a szülőknek, hogy mi az a közösség vagyunk, hogy amikor mérkőzés van, amikor tétmérkőzés van, akkor a legjobb formánkat hozzuk, és ezt fogjuk csinálni ma is, egy hét múlva is. Nem fogunk belefáradni, bírjuk mi ezt a maratont, sokkal jobban, mint más. És az erdélyi magyarok akkor, amikor tényleg szükség volt minden egyes emberre, minden ember ott kellett lenni a gáton, akkor ott voltak. Most is ott lesznek, ebben bízok. De ez természetesen, hogy ehhez kell az a 10 perc, az a 20 perc, az a negyed óra, oda kell menni, elő kell venni a személyazonosságit, le kell adni, tényleg nem tart tovább 30 másodpercnél a szavazás, jó informatikai rendszerek vannak már, jól halad, gördülékenyen mennek a dolgok, és ami érdekes, hogy tudjuk követni, real time, tehát valós időben tudjuk követni, hogy melyik megye hogy teljesít, jön Hargita megye felfele, jó helyről indultunk, mondhatom, az utolsóról, de ott vagyunk most már mindjárt a középmezőnyben, úgyhogy tornáztuk felfele magunkat. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Önöknek is köszönöm a figyelmet. Ennyi volt Csíkszeredából a Szó a stúdiójé. Csata Orsolyának köszönjük szépen a bejelentkezést.